Köszöntöm nézőinket! Önök a Tolnatáj Televízió híradóját látják, Kovács Karácsonyi Dóra vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Magyar falu program, megújult az orvosi rendelő a Parhanton. Nincs elég vér, csak a halaszthatatlan beavatkozásokhoz biztosítják a vérkészítményeket. Milliós lehet a bírság, repülővel is ellenőrzik a parlagfüves földeket Tolna megyében. Önkívületi állapotban tört, zúzott, autókat és motorokat rongált meg a fiatal fényes nappal. Több mint 40 éves orvosi rendelőt korszerűsítettek a Parhanton a Magyar Falu program keretében. A 35 millió forintos beruházásnak köszönhetően nem csak kívülről újult meg az épület, hanem belülről is. Az átadón Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, a térség országgyűlési képviselője arról beszélt, hogy az elmúlt időszakban jelentősen bővültek az elérhető szolgáltatások a térségben, így élhetőbbé váltak a kisebb települések. Hivatalosan is átadták a felújított orvosi rendelőt a Parhanton. A helyiek és a dolgozók is régóta vártak már erre a pillanatra. Aktuális volt ennek a rendelőnek a felújítása. Cirka 800 beteget látunk itt el. A község polgármestere azt mondta, több mint 40 éves épületet újítottak fel a Magyar Falu programból elnyert összegből. Erre azért is szükség volt, mert a Parhanta központja az orvosi és a védőnői szolgálatnak is. Hozzájuk tartozik Múcsva és Nagybeke is. Ez a rendelő működött korábban, az 1970-es évek közepén építették, azóta csak kis horderejű felújítások voltak az épületen, úgyhogy nagyon időszerű volt a felújítás, és régóta vártuk, hogy sikerüljön a beruházás. Az átadón Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, a térség országgyűlési képviselője arról beszélt, hogy az elmúlt időszakban jelentősen bővültek az elérhető szolgáltatások a térségben, így élhetőbbé váltak a kisebb települések, köztük a Parhant is. Fontos céljuk továbbá a modern egészségügyi alapellátás biztosítása a lakosság számára. 33 millió forintból készült el ez a beruházás, illetve annak az ellátása. Szerintem ez jelentősen hozzájárult ahhoz, hogy sokkal otthonosabbá és szebbé vált itt a rendelés. A munkakörülmények, illetve a betegeket is sokkal szebb körülmények és jobb körülmények között tudják várni. A fejlesztés jó voltából korszerűbbé és nagyobbá váltak a helységek. A rendelő ráadásul a mozgáskorlátozottak számára is megközelíthetővé vált. Továbbá kicserélték a tetőt, ajtókat, ablakokat. Megújult a fűtési rendszer és a hőszigetelés is megtörtént. Ezen túl orvosi eszközöket, bútorokat, betegágyat, pelenkázót is beszereztek a támogatásból. Nincs elég vér, ez miatt csak a halaszthatatlan beavatkozásokhoz biztosítja a vérkészítményeket az Országos Vérellátó Szolgálat. A koronavírus járvány okozta helyzet, a nyári szabadságolások és a 4 napos hosszú hétvége miatt csökkent az országos vérkészlet. A szolgálat véradásra buzdít minden egészséges embert. Tolna megyében is több helyszínen lehet az elkövetkező napokban vért adni. Testhőmérsékletmérést, készfertőtlenítést és egy előzetes kikérdezést követően lehetett belépni a Bonyhádi Székelyházba szervezett véradásra még június elején. Akkor Pászti Vera, az Országos Vérellátó Szolgálat szekszádi véradó állomásának főorvosa arról beszélt, több új helyszín bevonásával, kisebb véradások szervezésével igyekeznek pótolni a kieső vérkészítményeket, amit a nagyobb rendezvények elmaradása okoz. Ám a helyzet azóta változott. A véradók száma júniusban 50-nel, júliusban több mint 100-al maradt el a tavaly azonos időszakhoz képest Tolna megyében. És az országos vérkészlet is csökkent a koronavírus járvány okozta helyzet, a nyári szabadságolások, valamint a 4 napos hosszú hétvége miatt. Az Országos Vérellátó Szolgálat ezért rendkívüli közleményt adott ki. Ebben azt írták, hogy csak a halaszthatatlan beavatkozásokhoz biztosítják a vérkészítményeket. Ha a készletünk normális szinten van, akkor ilyen 5-6 napos tartalékkal rendelkezünk. Mint említettem, ennél sokkal többre nincs is értelme törekedni, hiszen 5 nap alatt a legrövidebb beállatok úgyis kikerülnek a készletből, meg kellene őket semmisíteni. Jelenleg, tehát tegnap reggelre olyan picivel 4 nap alá, tehát ilyen 3,5-4 napos átlagos felhasználásra volt elegendő, ami azért már az már szűkös. Az Országos Vérellátó Szolgálat számos kihívással néz szembe, tette hozzá Nagy Sándor.
A járvány miatt kevesebben adnak vért, mert tartanak a koronavírustól, és a nagyobb rendezvények is elmaradnak idén. Az igazán kívás az, hogy aki külföldön volt, 2 hétig nem jöhet. Maga a procedúra picit hosszabb. Még mindig vannak munkahelyek, akik óckodnak, féltik a munkavállalóikat, hogy esetleg nagy isten valaki bekerül fertőzött, és ott éppen ott adja át a véradás során egyik személy a másiknak. Mindent elkövetünk, hogy ez ne forduljon elő, maszkot biztosítunk a véradóknak, maszkban dolgoznak az embereink, extra készfertőtlenítés, tehát amit lehet, mindent elkövetünk, hogy biztonságban legyenek, de óvatatlanul az emberek tartózkodnak. A szolgálat kampányt indított a véradók toborzására. 30 ezer SMS-t küldtek ki, de minden fórumon tájékoztatják a lakosságot arról, hogy most különösen fontos lenne vért adniuk azoknak, akik egészségesek és az utóbbi 2 hétben nem jártak külföldön. Tolna megyében Szekszárdon a területi vérellátó szolgálatnál lehet ezt megtenni augusztus 28-án és 29-én, és Kakasdon a faluházban szeptember 1-én, Tolnán a magházban pedig szeptember 2-án. Tűz volt a Pécsi Tudományegyetem kultúratudományi pedagógus képző és vidékfejlesztési karán Szekszárdon. A lángok az intézmény Rákóczi utcai A épületében csaptak fel, mintegy 6 négyzetméteren. A Tolna megyei katasztrófavédelmi igazgatóság szóvivője annyit közölt, hogy a lángokat rövid időn belül eloltották, a tűzokát vizsgálják. Földi szúnyoggyérítés lesz Szekszárdon augusztus 27-én a napnyugta utáni órákban. Rossz idő esetén augusztus 28-29-én írtják a kellemetlen vérszívókat a városban. Szakemberek azt tanácsolják, hogy szúnyogírtáskor gyűjtsük össze vagy takarjuk le a szabadban tárolt játékokat, élelmiszert, ruhákat. Tartsuk zárva az ablakokat, ajtókat a kezelés idejére és az azt követő 1 órában. Továbbá kapcsoljuk ki a külső levegőt bejuttató mesterséges szellőztető berendezéseket. Ajánlott továbbá odafigyelni arra, hogy a ház környékén ne legyen pocsolya, madáritató, bármiféle vízfelület. Ezekben akár 1 hét alatt kifejlődhetnek a csípőszúnyogok. Nagy bajba kerülhetnek azok a földtulajdonosok, akik nem írtják a területükön a parlagfüvet. A hatóságok idén ugyanis repülőgéppel is ellenőrzik majd a földeket, és ahol parlagfüvet látnak, akár több millió forintos bírságot is kiszabhatnak. Ha valaki belterületen talál parlagfüves földet, a jegyzőhöz, külterületen pedig a kormányhivatalhoz fordulhat. Középkategóriában vagyunk benne az országos statisztikát tekintve, tehát mind a felderítések számában, mind a gépkocsi futás teljesítmény tekintetében. Hiába számít kicsinek Tolna megye, a parlagfű elleni védekezés hatékonyságát tekintve az ország középmezőnyéhez tartozik. Magyarországon 2013 óta lehet online rendszeren keresztül, akár mobiltelefonnal is jelenteni, ha valaki parlagfüves területet talál. A szakember ezt ajánlja leginkább a telefonos és az e-mailes lehetőségek mellett. Fényképpel, GPS koordinátával föl lehet tölteni az észlelt foltot, lehet kérni itt visszajelzést is, akár SMS-ben, e-mailben, hogy mi a további sorsa a parlagfű, tehát a felderített parlagfű foltnak. Július óta dolgoznak a pollenfoltok felmérésén a Tolna megyei kormányhivatal földhivatali főosztályának munkatársai a külterületi földeken. Az idei év időjárása kifejezetten kedvezett a gyomnövénynek, ezért ott, ahol nem védekeztek ellene vegyszeresen, bőven ad munkát a fertőzött területek felmérése a szakhatóságnak. Ez idáig 17 jegyzőkönyvet, vagyis 17 parlagfűfoltot sikerült beazonosítani, de még ugye a szezon elején vagyunk. Most várható majd valószínűleg a tömegessé válás. Miután a földhivatal munkatársai felderítik a parlagfüves területeket, a kormányhivatal növény- és talajvédelmi osztályához kerülnek a jegyzőkönyvek. Ők szólítják fel a területek tulajdonosait az írtásra, vagy ha ez nem történik meg, akár ők is elvégeztethetik a munkát, aminek az árát a büntetéssel együtt kiszámlázzák. Van olyan év, amikor Tolna megyében több száz felszólítást kell kiküldeni. Eddig még ugye most a eljárás közepén vagyunk, vagy még talán annyi se. Jelenleg még 50 és 60 között van, de egy évben, hogyha rendesen előjönnek a dolgok, akkor több 100 is van.
A hatóságok idén különösen nagy gondot fordítanak a parlagfű elleni védekezésre Tolna megyében, ezért a földtulajdonosoknak érdemes írteniuk, mert a bírság összege akár több millió forint is lehet. Lesz helikopteres, illetve repülőgépes felderítés, ezt nagyon szeretném mindenkinek a figyelmébe ajánlani, nehogy aztán utána hatóságot szidják, mert mi szóltunk előre, hogy itt a repülőgépről minden parlagfűfolt felderíthető a levegőből. Azt, hogy a gazdák védekeznek-e megfelelően a parlagfű ellen, még hónapokon keresztül az ősz végéig folyamatosan ellenőrzik majd a kormányhivatal munkatársai. A magyarok több mint harmada hozta előre a lakásfelújítást, derül ki egy felmérésből, amit a Világgazdaság idézett. Alap szerint a lakásfelújítási kedv növekedése mögött az állhat, hogy a járvány ideje alatt előtérbe került az otthon kényelme, illetve az otthoni munkavégzés megfelelő körülményeinek biztosítása. Önkívületi állapotban őrjöngő férfi rongált meg autókat, egy motort és kukákat Szekszárdon fényes nappal. A fiatal egy buszmegálló több négyzetméteres üvegét is betörte. A tettét végignéző szemtanúk szerint rémisztő volt, ahogyan viselkedett. A rendőrök végül elfogták és a pszichiátriára szállították. Ezt a részt csinálta, erre rúgott rá. Megtaposta az egyik autó sárvédőjét, hatalmas horpadást okozva rajta az őrjöngő fiatal, ezt mutatta az egyik szemtanú. Az önkívületi állapotban tomboló 22 éves fiatal mindenféle előzmény nélkül fényes nappal kezdett őrjöngeni a nyílt utcán. Először autókat, egy motort és kukákat rongált meg. A városnak a központja fele haladt, és ott még egy jó pár autót, egy 7-8-at valahogy így elintézett. Az önkívületi állapotban tomboló fiatal az egyik közeli busz megálló több négyzetméteres üvegét is betörte. A tettét végignéző férfi szerint ijesztő volt a viselkedése. Nem mertem hozzá menni, mert hogy mondjam, féltem tőle. Nagyon nagy ereje volt. Az még fura volt, egy hangot nem adott ki, csak szuszogott. Egy másik szemtanú szintén azt mondja, hogy rémisztő volt, ahogy az őrjöngő fiatal viselkedett. A férfi, ahogy meghallotta, hogy darabokra törik a busz megálló üvege, azonnal hívta a rendőröket. Hallottam az üvegcsörömpölést, aztán ez még nem is volt annyira feltűnő, mert ugye szelektív kukáink is vannak. Gondoltam, valaki az üvegeket dobálja ki, vagy hasonló. Aztán, amikor már hallottam a busz megálló üvegét, törte benne, ott már hívtam a rendőrséget. Pár percen belül én voltam a negyedik bejelentő. A rendőrök perceken belül a helyszíre értek, így könnyen elfogták a még mindig dühöngő vandált. Alkoholteszteres vizsgálatot hajtottak végre, ami pozitív eredményt mutatott. A férfit a mentőkórházba szállították. Az eset kapcsán a szekszárdi rendőrkapitányság bűnügyi osztályán indítottak eljárást a rongálás büntette elkövetésének megalapozott gyanúja miatt. Hogy a fiatal fogyasztott-e drogot, egyelőre nem derült ki, de úgy tudjuk, hogy az elfogása után még több napig a pszichiátrián kezelték. Egy Németországban élő dombóvári születésű fiatalember évente két alkalommal 25-30 rászoruló családot lát el ruhaadománnyal. A külföldről érkező szállítmányt a dombóvári Caritas csoport osztja ki a hátrányos helyzetűeknek. Az iskolakezdés miatt tanszerek is megtalálhatók a csomagokban. Braun Gábor rendszeresen szállít Németországból ruhákat Dombóvárra, hogy a rászorulók életét megkönnyítse. Dombóváron születtem, itt nőttem fel, és nagyon sok kapcsolat még a mai napig ide köt engem, mint család, mint barátok, és itt Dombóváron én mindig úgy láttam, hogy a segítség az mindig nagyon gyorsan érkezik. Ez anno velem is így történt, amikor segítségre volt szükség, akkor én is segítséget kaptam, és ez motivál most, hogy egy picit Dombóvárnak ezáltal egy kicsit segíteni próbálok. Braun Gábor Németországban több adományozóval áll kapcsolatban, tőlük évente kétszer hoz el egy kis teherautónyi ruhát, melyet azután a dombóvári Caritas csoport önkéntesei osztanak szét a rászorulók között. A praktikus, jól használható, nem ódivatú darabokkal tudunk mit kezdeni, és nagyon örülünk, hogyha kivassalva, összehajtogatva, szépen átadva kapjuk meg, mert ezzel megtiszteljük a rászorulókat is, meg a Caritas önkénteseket is megtiszteli az, aki adományoz. Gábor mindig ilyen adományt hoz, és azt kell mondanunk, hogy ezért örülünk neki, mert 100%-ban hasznosítható, amit kapunk. A közelgő iskola kezdésre tekintettel ezúttal irodaszerek, papíráruk is érkeztek a szállítmánnyal. Regionális híreink következnek Somogy és Baranya megyékből. Újra szól a templom orgonája Szaporcán, 7 millió forintból restaurálták a hangszert. Megosztó orosz vakcina, hazai kutatás, a Covid elleni védőoltásról beszélt a pécsi professzor. Szívüzent a szervezőknek és közönségnek, minifesztivállal várták a strandolókat.
Több évtizedes hallgatás után újra megszólalt az orgona a Baranya megyei Szaporcán. 40 év után megint hangszeres kíséretet kapott a szombati hálaadó istentisztelet. Az Angstergyár korábban készült hangszerének megmentése 7 millió forintba került. Újra szól az orgona a Baranya megyei Szaporca református templomában. Szombaton tartottak hálaadó ünnepséget, ahol már a felújított Angster orgonán kísérték az istentiszteletet. A fényképeken jól látszik, hogy mennyire leromlott állapotban volt az orgona, amikor a szakemberek elkezdték a munkát. Ez egy romos hangszer volt, amikor idejöttünk először. Be sem volt fejezve eredetileg, tehát az öt manuál regiszterből eredetileg csak három készült el, tehát a hangszer félbehagyott állapotban maradt, és nekünk kellett tulajdonképpen befejezni. Rengeteg síp hiányzott belőle, körülbelül a sípok 80%-a az új. Az egyházzenészként végzett országgyűlési képviselő azt mondja, megújulnak a kistelepülések és a közöttük lévő úthálózat a Magyar Falu programban Baranya megyében is. Az ormánsági templomok felújításához sikerült külön kormányzati forrásokat szerezni. Ezek között nagyon fontos, hogy a lelki épülés is, gyarapodás is napirenden legyen, így egy templom megújulása, hiszen új tetőt kapott a templom, és a 1945-ben lelőtt toronysisak helyén csak egy ilyen kis sátorka volt 50-60 éven keresztül. Most a valódi új eredeti toronysisak is a helyén van a templomon, és most az orgona is megszólal a mai napon. Azt hiszem, hogy ilyen ünnepekből tudunk lelkileg is erőt meríteni a szorgos későbbi hétköznapokra. A szaporcai templomban Balogh Zoltán református lelkész miniszterelnöki biztos hirdetett igét. Mi még mindig ott tartunk Magyarországon, hogy bizony a régi nagy romlás egészen a II. Világháború, a kommunizmus ideje óta mindazt a sok-sok értéket, ami kárbe veszett, még mindig össze kell gyűjteni, fel kell újítani, és helyre kell állítani, és átadni a közösségnek, hogy szolgálja. Az a kis orgona is ezt szimbolizálja. 75 évvel ezelőtt kezdődött el a romlása, és most eljutottunk odáig, hogy újra megszólal az Angster orgona, a pécsi híres Angstergyárnak az orgonája. Az ormánsági templomok megbújulnak. Ezeket az értékeket kell megtartani, megőrizni Balogh Zoltán szerint, hogy lelki erőt adjon az itt élő közösségnek. Ehhez kell még az a gazdasági erő, ami biztosítja a megélhetést, így érdemes lesz itt élni. Az orgona felújítása 7 millió forintba került Szaporcán. Megosztja az orosz Covid vakcina bejelentése a kutatói társadalmat, mondta stábunknak a pécsi virológus. Jakab Ferenc professzor szerint ez azért van, mert nincs elég tudományos közlemény az oltóanyag teszteléséről, amit augusztus 11-én jegyeztek be Oroszországban. Közben Pécsen is dolgoznak a szakemberek a Covid elleni vakcina kifejlesztésén, ezzel párhuzamosan pedig a koronavírus okozta betegség hatásos ellenszereit is keresik. Van-e hatásos vakcina a koronavírus ellen? Egyre többször teszik fel a kérdést világszerte, főleg az oroszok bejelentése után, akik azt mondták, hogy létrehoztak egy sikeres védőoltást. Maga a kutatói közösség is egy kicsit olyan szkeptikusan áll a bejelentéssel szemben, de azt gondolom, hogy mivel ez egy nagyon régóta alkalmazott adenovírus vektor vakcinálási stratégia alapján dolgozták ki, így akár még működőképes is lehet. Sajnos a megbízhatóságáról, illetve a biztonságosságáról jelen pillanatban nincs adatunk. Az első orosz COVID-19 vakcina klinikai tesztelésének eredményeit 2020. augusztus 17-én nyújtották be publikálásra egy tudományos folyóirathoz, olvasható az NTI közleményében. Ennek részleteit majd most ismerheti meg a tudományos közösség. Közben Pécsen is folynak vakcinakutatások. A hazai oltóanyag és hazai vakcinálás tekintetében azt tudom mondani, hogy a Pécsi Egyetem együtt dolgozik jelen pillanatban az osztrák Cevina biotechnológiai céggel, és mi is dolgozunk egy vakcina kifejlesztésén. Jelen pillanatban ennek a laboratóriumi kísérletek az előkészítése van folyamatban. Közben olyan hatóanyagokat is vizsgálnak a pécsi szakemberek, amelyek hatásosak lehetnek a COVID betegek kezelésében. Előzetesen 400 ilyen vegyület került be a lehetséges gyógyszerek közé, amelyek tesztelését folyamatosan végzik a Szentágotai Kutatóközpontban az osztrák partnerekkel közösen. A járványhelyzet miatt elmaradtak idén a nagy zenei rendezvények. Zamárdiban ezekben a napokban tartották volna a Strand és a Be My Lake fesztivált. Helyette ingyenes programmal várták a kikapcsolódni vágyókat. Készültek a fotók ennél a hatalmas szívnél a Balatonon.
A zamárdi szabad strand éke nem csak egy látványos alkotás volt, hanem komoly üzenet a fesztivál szervezőknek és a fesztiválozóknak is, akik vagy a strandfesztiválon, vagy a Be My Lake fesztiválon bulizhattak volna, de ez idén meghiúsult a járvány miatt. Támaradtak a fesztiválok, és ez ilyen összefogás a szervezők és a fellépők és minden ilyen zenei és közösségi emberért. Ezt jelképezte a 10 méteres szív és az ingyenes minifesztivál, amivel a nyár végére készültek. A program részeként szabadtéri jógára várták az érdeklődőket. Biztos vagyok benne, hogy sokan foglaltak szállást erre az időszakra magunknak, és ez egy teljesen jó kárpót lesz szerintem, hogy most itt vannak az e-programok is. A megunt ruhadarabokat is feldobhatták kiegészítőkkel a kézműveskedők. A rendezvényszervezők a sikertelen év ellenére is folyamatosan bíztatják egymást. Ugye tudjuk azt, hogy Magyarországon és szerte a világon tulajdonképpen minden fesztivál elmaradt. Mi, akik fesztivál szervezéssel foglalkozunk, rendkívül jó érzés, hogy naponta egyeztetünk az ország különböző pontjain és elsősorban Balatonon zajló, vagy éppen elmaradt fesztivál szervezőkkel. Azt gondoltuk, hogy érdemes egymásnak üzenni, fesztivál szervezőnek és a közönségnek is, hogy ez egy szoború év, de tartsunk össze és gondoljunk arra, hogy jövőre bízunk benne, hogy lehetnek olyan tömegrendezvények, olyan fesztiválok, amiket nagyon vár a közönség. A Szabad Strand Mini Fesztivál 4 napon át várta az érdeklődőket Zamárdiban. Pályaavató versenyt rendezett a Pécsi Ércbányász Modellező Klub. Az új RC Offroad pálya 2 év alatt csaknem 4 millió forintos saját beruházás keretében készült el. Az új létesítmény 260 méter hosszú, átlagosan 4 méteres szélességgel, technikás kanyarokkal és ugratókkal. A pályaavató versenyen robbanó motoros és elektromos kategóriában is indulhattak a versenyzők. Az új pécsi RC Offroad pályát úgy tervezték meg, hogy alkalmas legyen nitrós és elektromos 1.8-as és 1.10-es kategóriájú offroad magyar bajnoki futamok rendezésére is. A nyitóversenyt hétvégén tartották. Az egyedi karakterű pálya különböző tapadási felületekből áll. Van agyagos föld és műfüves borítás is a terepen. 2 év munka után készült el ez a pálya. Ahogy említettem, és minden elemében megfelel arra, hogy egy magyar bajnoki futamot rendezzünk rajta. Tehát a pálya hosszúsága az nagyságrendileg 260 méter, és az átlagos pálya szélesség egy-egy nyomsávnak, annak 4 méter. Vannak rajta különböző elemek, amik ugye arra szolgálnak, hogy az autók ne csak simán a talajon menjenek, hanem legyen benne egy kis karakter is. A versenyre a Szekszárdi Spurkerék Modellező Sport Egyesület tagjai is eljöttek, akik több kategóriában neveztek. 10 éve vagyunk egyesület, mi még nem tartunk ott, mint a pécsiek, mi épülünk, de remélhetőleg jövőre mi is pályába tudunk rendelkezni, és így össze tudunk dolgozni a pécsi egyesülettel. 1.8-as nitró kategóriában neveztek a PAME RC Egyesület képviselői. Szerintem kiváló minőségű, látszik, hogy van alatt új, nincsenek rajta még előre hibák, ez egy jól megtervezett, jónak tűnő pálya. Az RC Offroad pályát csaknem 4 millió forintos saját beruházás keretében valósította meg a Pécsi Ércbányász Modellező Klub, melynek 12 tagja nevezett a versenyre. És végül nézzük fontosabb Tolna megyei témáinkat még egyszer röviden. Magyar falu program, megújult az orvosi rendelő a Parhanton. Nincs elég vér. Csak a halaszthatatlan beavatkozásokhoz biztosítják a vérkészítményeket. Milliós lehet a bírság, repülővel is ellenőrzik a parlagfüves földeket Tolna megyében. Önkívületi állapotban tört, zúzott, autókat és motorokat rongált meg a fiatal fényes nappal. Szerdán döntően csapadékmentes meleg idő lesz. Éjjel megerősödik az északnyugati szél, hajnalban viharos 60-80 km/h széllökések is lehetnek. Friss hírekkel legközelebb szerdán este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!